Nem tudom melyik milyen, de két fajta, úgyhogy az ilyen valamelyik amikor nem kéne. Hogy kéne megoldani, hogy egyszerűen kapaszkodni, hogy Vörös ákonyalé nagyon finom. Középszájba. Minden komoly lépés után Most az vedettük a hétvégén, és nagyon finom, és vitaminban nagyon gond. igen, nagyon egészséges. Lehet, hogy egy kicsi alma is van rajta, egy a kép alapján, de főleg ákonyalé. Finom, nagyon finom. Ez most videó. Ja. Persze, Ha most. akarod, csinálok képet szemmel is. Ha-ha. Igen. Igen. Na, ott elátod ugye. Most Szia! Játszásra Judikkal. Szia, baba. Igen. Szia! Nem fárasztó, hát ezt a fiatalon még sokat kibír